fail to see the beauty of being free. Don't forget what you love the most. I just wanna keep you close, so we have to give it one more try before the idiots are taking over. They're caught up in the race of wanting more, and we can tell one from the other. No one can tell you what they're running from. Szevasztok, jó reggelt mindenkinek, innen a felkelő nap országából. Meglátjátok majd, hogy mennyire gyönyörű, szép napsütéses hajnali reggel van. Egyébként nincs is olyan nagyon korán, ráadásul nem sokára 6 óra van, de konkrétan olyan korom sötét van, mint éjszaka. Ez köszönhető egyrészt annak, hogy tél van, a másik pedig az, hogy itt nincsen időátállítás, úgyhogy szerintem ezt az időátállítás ez nem is olyan rossz dolog, hogyha így utólag belegondolunk, ugyanis nagyon nehéz reggelente így felkelni, hogy konkrétan olyan az idő, mintha még éjszaka lenne. Na de rátérve a témánkra, felmerülhet a kérdés, hogy mit keresek én itt reggel fél 6-kor a Himeji vonatállomáson. Hát nagyon egyszerű erre a válasz. Több oka is van egyébként. Az egyik az például, hogy még szerettem volna akkor elslisszadni otthonról, amikor még a gyerekek meg a Bogi még alszik. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy nekem is nagyon megkönnyebbíti a kamerázást így a vonatokon, meg az állomáson, hogyha nincsen tömeg és nincsen nagyon sok ember. Harmadrészt és legfőképpen pedig ez volt az, ami az egyik oka annak, hogy ilyen korán jöttem, az, hogy egész egyszerűen én sem akarom zavarni az utasokat azzal, hogy megyek és kamerázgatok, meg fényképezgetek, meg ilyesmi. Sokkal egyszerűbb úgy, mindenkinek jobb, hogyha én akkor jövök, amikor nincsen éppen a legnagyobb tömeg a vonaton, és hát vasárnap reggel fél 6-kor, meg 6-kor általában a kicsit ittasan, bóbitásan hazatérő utasokon kívül olyan nagyon sokan nem szoktak szerintem ilyenkor menni, kivéve azok nyilván, akik dolgozni mennek, de alapvetően lényegesen kevesebb, mint egy normál időpontban. Meg akartam nektek mutatni, hogy mennyire szép innen a Himeji állomástól a Himeji vár, de meglepően, amiről egyébként még én sem tudtam, lekapcsolják éjszaka a kivilágítást, pedig nagyon-nagyon szépen ki van világítva innen az állomástól látni, de egyébként érthető, hogy energia spórolás szempontjából ez nyilván egyértelmű, hogy lekapcsolják, de nem gondoltam, hogy kicsit így meglepett, amikor jöttem, és gondoltam, hogy majd ide beállítom a kamerát, fú, de nagyon fog kinézni, és így nézem, hogy tök nagy feketeség van, ott nincs ott semmi, de azért meg fogom nektek mutatni a nagy feketeséget is. Meg amikor majd jövök visszafele a vonaton, akkor majd lehet, hogy már addigra kisüt szépen a nap, reméljük, és nem lesz felhős, és akkor lehet látni szépen a megsütött, megvilágított kis Himeji várat. Úgy gondolom, nincs más hátra, mint előre, úgyhogy nézzük meg ezt a vonatállomást, vegyünk jegyet együtt, és gyertek, tartsatok velem egy jó kis vonatozásra ma. Kellemes, brummogó hangon érdekes és izgalmas információkkal fogunk szolgálni a kedves utasok számára, szinte végig az utazás során, csak hogy ne legyetek magányosak. A japán vonatok tényleg csak akkor késnek, hogyha nyomós indokuk van rá. Ha nem is mindegyiken, de a nagyobb állomásokon biztos, hogy ki van írva minden angolul, úgyhogy nagyon elveszni nem fogtok. Sajnos a reggeli korai órák miatt még a kisboltok és az éttermek zárva voltak, de minden esetre azért megmutatom, hogy mennyi mindent lehet látni még egy ilyen kisebb városnak az állomásán is, mint például Himeji. Általában az állomásokon a WC-k és a mosdók nagyon tiszták, de ha nem is tökéletesek, de legalábbis nagyon jól használhatóak, és természetesen ingyenesek. Nagyon sok csomagmegőrző található az állomásokon, amiket ajánlom, hogy használjatok, mellettük általában lehet találni olyan pénzváltót, ami apró pénzt ad, és ezek a csomagmegőrzők általában jól működnek, tökéletesen, és tiszták és biztonságosak. Japánban nagy hangsúlyt fektetnek az akadálymentesítésre is általában. Lehet gyűdont, onigirit és egyéb finomságokat kapni, csak sajnos mindegyik zárva van. Ezzel a készülékkel ki tudjuk egészíteni a vonatjegyünk árát, ha esetleg rosszat vettünk, vagy tudunk a kártyánkra pénzt tölteni. Nem tudom, hogy a többi állomáson hogy van Japánban,
ugyanis nagyon sok van, de a mi állomásunkon az Eki szoba, azaz ez a kis resti étterem nagyon-nagyon cukira meg lett csinálva, és amit látjátok, nem túl drága, tehát ilyen 4 és 600 yen között már lehet kapni egy tálleves tésztával, és nagyon-nagyon vonatosra csinálták meg, és általában, ha jól látom, akkor nagyon korántól, nagyon késő estig nyitva van, és az egyetlen nagy jellemzője az, hogy nincsen benne ülőhely. Ezek a jobb oldalt látható várótermek pedig nyáron is, és télen is meg tudják menteni az embert, mert fűtöttek és hűtöttek. Az ott az én vonatom, nem sokára érkezik. A vonat végében láthatjátok azt a konduktort, vagy nem is tudom, azt az ilyen irányító embert, aki a vonat végében szokott lenni, és bemondja az állomásokat, és csak majd nézzétek meg a ruhájukat, hogy mennyire kifinomult és mennyire elegáns, főleg mondjuk a magyarországihoz képest. Nagyon tetszik, hogy minden ennyire logikusan be van vonalazva, és különféle alakzatokkal megjelölik, hogy pontosan hova kell állni, függően attól, hogy melyik vonatra akar felszállni valaki. És íme láthatjuk a japán vonat design tervezés zsenialitását, a megfordítható székeket. Ez nagyon szuper egyébként, mert a vonatnak nem kell konkrétan megfordulni ahhoz, hogy a menetirányban ülhessenek az utasok, és össze lehet állítani azt, hogy valaki 2-es vagy 4-es ilyen csoportos ülésen akar ülni. Az információk ki vannak írva általában angolul is, úgyhogy ha valaki nem tud kínaiul vagy koreaiul vagy esetleg japánul olvasni, az is tudni fogja, hogy hol van éppen. Én nem vagyok egy kicsi ember, majdnem 2 méter vagyok, de még így is elég jól elférek ezeken a helyeken, amint láthatjátok. Sajnos a napfelkeltét nem sikerült elkapni, ugyanis nagyon-nagyon felhős volt az ég, de amint látjátok, már kezd világosodni. Még ha nem is a legilledelmesebb dolog, de szerettem volna nektek megmutatni, hogy néz ki ezen a vonaton a mosdó, és feltételezem, hogy Japánban a többi vonaton is körülbelül legalább ilyen állapotban van. Amint láthatjátok, szinte teljesen tiszta patyolat, és van benne szappan, kézmosóhely, rendes WC papír, szóval igazából tulajdonképpen ugyanolyan, mint egy bármilyen másik WC, és még az ülőke is kellemesen és csendesen hajlik le.
Ajánlom mindenki figyelmébe, hogy mennyire betartják a jobbra tartást, vagy más városokban a balra tartást a mozgó lépcsőkön is. Jelenleg a Sannomiya állomás, ami Kobe egyik legnagyobb állomása, éppen felújítás alatt áll, úgyhogy sajnos én is egy rossz kijáraton jöttem ki, nem azon, amin általában szoktam. Úgyhogy most itt egy kicsit bolyongani fogok. Nézzétek, hogy mennyire szép, tiszta minden, és mennyire rendezett és karbantartott, annak ellenére, hogy elég sok ember közlekedik itt is, és elég nagy a felújítás, elég nagy a kosz, meg a por, stb. Ez itt egy úgynevezett monorail, egy ilyen egysínes vonat, ami megy ki egy kisebb szigetre, ahol például az IKEA található, de igazából azt akartam elsősorban megmutatni, hogy ez alatt milyen ilyen hidraulikus, vagy nem is tudom milyen rendszer található földrengés esetére, hogy ez a kis, nem is tudom, felüljáró, amin megy, ez ne szakadjon le, vagy ne dőljön össze. Itt pedig láthatjátok a felújítást, ami éppen történik a Sannomiya állomásnál. Eléggé szörnyű, mert ez egyébként egy fantasztikus ilyen közösségi hely, ahol fiatalok összegyűlnek és mindenki jól érzi magát, de sajnos ez most így eléggé szét lett bombázva, de reméljük, hogy a végeredmény jobb lesz. Itt pedig ajánlom mindenki figyelmébe a boldog Hollót, vagy Varjat, aki fent ücsörög és nézi a felújítást. Szintén vessetek egy pillantást a vasutas hölgy egyenruhájára, hogy mennyire elegáns és csinos. Sajnos borongós vasárnap volt, egy ilyen londoni időjárást kaptam erre a napra. Aki szeretne egy kicsit bepillantani így a, nem tudom, éjszakai életbe, vagy ha ilyen, szeretne meginni egy sört, vagy egy egyéb italt, és megkóstolni egy-két különleges japán ételt, akkor annak ajánlom, hogy az állomások alatt levő, az ilyen nagyobb állomások alatt levő sörözőkbe, vagy úgynevezett izakajákba mindenféleképpen látogasson el, mert nagyon-nagyon különleges dolgokat találhat, és nem beszélve arról, hogy ezek meglehetősen olcsóak, és szerintem turisták kevésbé látogatják, mint sem inkább helyiek. Itt láthatjátok a sör 300 yen például. Ha azt látjátok, hogy valamelyik ezres, vagy 5000-es, vagy 10.000-es más, mint a többi, akkor ne csodálkozzatok, idén jöttek ki új pénzek Japánba, úgyhogy itt most láthattátok, hogy néz ki az új ezres például. Sajnos az elmúlt években, évtizedekben megnövekedett a balesetek száma, legyen az szándékos vagy esetleg csak baleset, de emiatt különféle intézkedéseket hoztak, például a padokat így befordították, hogy ne kifele nézzenek a sínek felé, ezáltal megakadályozva azt, hogy beessenek az emberek. Vagy legalábbis csökkentsék az esélyét. Nem ritka, hogy lehet látni olyan kocsikat, ahova csak női utasok szállhatnak föl. És hogy honnan tudjuk, hogy ilyen kocsira hogy lehet felszállni, ki van írva az is, hogy csak nőknek való felszállóhely. Ez pedig egy fantasztikus kis vonat, ami tulajdonképpen az ilyen helyi járatok és a Shinkansen között van. Sajnos erre is nagyon drága a jegy. 3-szor annyi körülbelül, mint a normál vonatra, amivel én mentem, úgyhogy ezzel nem fogok utazni, de azért gondoltam, megmutatom nektek, hogy néz ki. Úgy hívják, hogy Szupa Hakuto. Ezt nem tudom, miért mondtam, ilyen is
Általában kijelzik, hogy melyik az a vonat, ami éppen érkezik a vágányra, úgyhogy nem fogjátok eltéveszteni valószínűleg. Talán meglepő és érdekes dolog, hogy ez egy Intercity vonat tulajdonképpen, de a város kellős közepén vág át. Amint látjátok, mennek simán az utcák, és ott vannak lakóházak, üzleti házak, boltok, stb. És így a kellős közepén az egésznek megy egy Intercity vonat. Bogi nagyon sokat járt ezzel a vonattal, több évet, és azt mondta mindig, hogy reggel egyszerűen fantasztikus, amikor megy dolgozni, hogy ott van mellette a tenger. Ilyet Magyarországon egészen biztosan nem látni, hogy a vonatról konkrétan egy ilyen gyönyörű tengerparti látkép köszön az emberre, és különösképpen amikor megy az ember reggel dolgozni, akkor mondjuk onnan látja a napfelkeltét. Szerintem ez egy jó kis relax idő mindenkinek. Egy kicsit szeretném, hogyha látnátok a tájat is, úgyhogy nem nagyon vágtam ebben az egészben túl sokat. Nézzétek az épületeket, nézzétek a házakat, nézzétek a látképet, amit lehet látni erről a vonatjáratról. Csak egy dolgot ajánlok a figyelmetekbe, hogy nézzetek meg, hogy konkrétan szinte végig be van építve az egész, és a házak egészen közel vannak a vonatsinekhez, tehát egy talpalatnyi földet nem pocsékolnak el, úgymond. Szerintem aki közel lakik a vonatsinhez, az már valószínűleg megszokta, de az a baj, hogy én úgy gondolom, hogy még éjszaka is valószínűleg járnak ilyen szállító vonatok, amik eléggé hangosak lehetnek, és Bogi szerint természetesen ennek az eredménye, hogy sokkal olcsóbbak ezek a földek, de fene tudja, hogy ki az, aki ezt bevállalná, én szerintem nem. Minden esetre most egy kicsit dőljetek hátra, nézzétek meg, hogy milyen a vonatról a látkép, és én meg egy kicsikét elcsöndesedek.
Visszaértünk Himejibe, és hogyha még emlékeztek, hogy reggel hogyan indultam, de ki is rakom majd ide, hát ott van a Himeji vár, ezt akartam nektek igazából megmutatni. Most már nyilván nincs kivilágítva, mert ugye szép nappali világosság van. Remélem, hogy tetszett ez a kis vonatozás együtt, és remélem, hogy sok érdekességet láttatok és hallottatok így az út során. És hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok nekem egy lájkot, és hogyha még nem vagytok feliratkozva, akkor feltétlenül iratkozzatok fel, és hogyha gondoljátok, hogy visszaszedjük nekem ezt a vonatjegyárát, akkor osszátok meg ezt a videót, hogy minél több emberhez eljusson. És nagyon köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok velem, és mindenkinek szép napot kívánok. Bye!